Nagy szeretettel üdvözlünk titeket a Kettős Kereszt Ketten Főzünk csatornán. Sziasztok! Ebben a videóban zöld fűszerekkel és sajttal gazdagított besamelles csirkecombok elkészítését mutatjuk be. Tartsatok velünk! Előkészítettük a hozzávalókat, 5 darab felső csirkecombot, sót, színes borsot, a besamellmártáshoz lisztet, tejet, tojást, sajtot, teavajat, valamint a zöld fűszereket, petrezselymet, bazsalikomot és rozmaringot. Miután átnéztük a csirkecombokat, hogy nem maradt-e rajta egy-egy apró kis toll, befűszerezzük, mindkét oldalát sózzuk, és színes borsot szórunk rá. A tepsi aljára vizet öntünk, nem kell sok, fél, 1 deciliter elég lesz, beletesszük a csirkecombokat, majd a teavajunkból elveszünk egy picit, körülbelül 2 dekagrammot, és teszünk a csirkecombok tetejére, illetve a tepsi aljára. Ezután fóliát veszünk elő, lefedjük a tepsit, és 190-200 fokra fog bekerülni alsó-felső sütésen. A combok fél órája sülnek körülbelül, előkészítjük a mártás hozzávalóit, kisebb lyukú reszelőn sajtot reszelünk, kb. 10-15 dekányit. Ezután apróra vágjuk a megmosott zöld fűszereket, rozmaringot, bazsalikomot és zöld petrezselymet. Ezzel fogjuk majd gazdagítani a mártásunkat. Természetesen használhattok bármilyen más zöld fűszert, amit szerettek, vagy ami éppen van otthon. Ellenőriztük a combokat, hamarosan megpuhulnak. Elkezdhetjük a mártást. 8 dekagramm teavajat egy kisebb fazékba teszünk, és kis lángon elkezdjük melegíteni. A besamellmártás tulajdonképpen vajból, lisztből és tejből áll. Ezt fogjuk mi majd felturbózni zöld fűszerekkel, tojással, tojás sárgájával és sajttal. Lassan felmelegedett a vaj, úgyhogy elkezdjük hozzáadagolni a lisztet. Először 1, 2 és még egy pici evőkanállal került a vajba. Lejjebb is vesszük nagyon-nagyon takarékra a lángot, és elkezdjük csomómentesen elkeverni. Figyeljünk arra, hogy teljesen homogén legyen majd. A kanalunk inkább közepes méretű, ebből tettünk bele egyelőre 2,5 kanálnyit, de még láthatjátok, hogy picit pótoltunk. Ezzel is elkeverjük, és még egy icipici még belement, úgyhogy azt mondhatom, hogy olyan bő 3 evőkanálnyi került bele. Amikor szépen eldolgoztuk a vajat és a lisztet, elkezdhetjük hozzáadagolni a tejet, szépen, apránként, folyamatos kevergetés mellett. Mi körülbelül 4 deciliter tejet használtunk fel, de ahogy öntitek, ahogy sűrűsödik, úgy fogjátok érezni, hogy pontosan mennyi kell majd bele. A besamellmártáshoz mindössze 2 fűszerre lesz szükségünk, sóra és egy kevés borsra. Figyeljünk arra, hogy folyamatosan kevergessük. Itt megnézzük, hogy milyen az állaga, láthatjátok, hogy sűrűsödött már, de még nem annyira sűrű, mint amilyennek szeretnénk, hogy legyen. Ahogy melegszik, úgy fog tovább sűrűsödni. Látjátok, alig telt el fél perc, és már is sűrűbb a mártásunk. Folyamatosan keverjük, erre nagyon figyeljünk. Kevelés közben úgy éreztük, hogy még egy kis tejet elbír,
úgyhogy egy picit még hozzáöntöttünk. Lassan jön a mártás állaga, amilyet szerettünk volna. Megkapta a kellő sűrűséget, szinte rajzolni lehet bele. Tulajdonképpen ennyi egy alapbesamelmártás, akár már ezt is használhatnátok a comb tetejére, de mi ezt a besamelt megtámogatjuk néhány hozzávalóval. Először beleteszünk egy tojás sárgáját, ami szép színt ad neki. Majd a reszelt sajtot, és mindezeket jól összekeverjük. Miután összedolgoztuk, jöhetnek a finom illatos zöld fűszerek, a rozmaring, a bazsalikom és a zöld petrezselyem. A tojás sárgája szépen színezett, a reszelt sajt kissé folyóssá tette a mártást, hiszen megolvad benne, a zöld fűszerek pedig finom illatot adtak ennek a mártásnak. Elkészült a mártásunk, úgyhogy itt az ideje, hogy megnézzük a húst, ami 50 percig tartózkodott a sütőben. Ellenőriztük, szépen megpuhultak, de mielőtt rátesszük a mártást, szeretnénk, hogy pici pírt kapjon a teteje, úgyhogy körülbelül 10-15 percre visszatesszük, magasabb hőfokon, 220 fokra csavarjuk a sütőt. Amíg a csirke pirul, a nagyobbik lyukú reszelőn sajtot reszelünk. Megkapta a kellő színt a csirkecomb, nekünk ennyi elegendő, úgyhogy ki is vesszük a sütőből. A folyadékot kicsit soknak találtuk, úgyhogy ebből néhány kanállal leszettünk. És elérkezett a legjobb pillanata az egész főzés-sütésnek, amikor ezt a gazdagított besamelmártást rákanalazzuk a combokra. Tulajdonképpen gratinírozott csirkét készítünk. Gratinírozáskor a zöldség vagy hús tetejére valamilyen mártást teszünk, esetleg sajtot, és azt a sütőben rápirítjuk. Szépen bevontuk a combokat, és csak azért, hogy nehogy sajthiányunk legyen, mindennek a tetejére koronaként még egy kis reszelt sajtot teszünk. Negyed órára van szükség az étel elkészüléséig, visszatesszük a 220 fokos sütőbe, a végén rátesszük a légkeverést. És mi már nem tudunk elmozdulni a látvány miatt a sütőtől. Elkészültek a gratinírozott csirkecombok, úgyhogy nem maradt más hátra, mint hogy megszórjuk apróra vágott zöld fűszerekkel. Ha tetszett a videó, örömmel vesszük, ha megnyomjátok a like gombot, illetve a legközelebb is velünk tartanátok, iratkozzatok fel a csatornánkra. Ezekkel a képsorokkal búcsúzunk tőletek. Ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok! Sziasztok!